igazgató úr, itt a tavasz, amire azt mondjuk, hogy újjászületés, és hogyha itt a gimnázium épületére nézek, azt hiszem, hogy ez valóban igaz. Megkezdődtek a munkálatok. Minek az eredménye ez? Hát annak az ígéretnek az eredmény, amit mi megkaptunk már ősszel a megyei fenntartónktól, illetve alelnök úrtól, Szabó István alelnök úrtól és főjegyző úrtól itt a dabasi képviselőtestület ülésen, hogyha jön a tavasz, akkor folytatódnak a munkálatok, hát ennek nagyon örülünk, mert ez valóban így van. Március 16-án hivatalosan felvonult az építkező cég, az Épkar ZRT, és a gimnázium bővítési felújítási munkálatait ott folytatja, ahol korábban abba hagyta, és úgy látom, hogy három teljes munkanap elteltével igen szédületes tempó diktálnak, úgyhogy ez a határidő, amit kitűztek maguknak, hogy augusztus végére kész lesz az épület, az úgy látszik, hogy teljesülni is fog. Elég érdekes fél évet hagyott maga után a gimnázium, amely elég komoly feladatot jelentett a tanárok részéről, a diákok részéről is. Itt a második fél évben akkor látják a kiutat az alagútból? Hát ez természetes, nem csak látjuk, halljuk is, hiszen a leginkább a kopácsolás és a munkazaj az, ami beszűrődik most a gimnáziumnak arra a részére, ahol most tanítunk. Gondolom, hogy ez mindannyiunk számára azért egy nagy könnyebbséget jelent, hiszen minden áldozat az ember úgy vállal könnyű szívvel és lelkesen, hogyha látja pontosan és tudja is, hogy miért vállalja ezt az áldozatot. De hát mi sosem adtuk fel reményt, hiszen nem is adhattuk föl ennek a gimnáziumnak a jövőjét ez a munkálat, és ez a felújítás biztosította. Mindenképpen egy sokkal lelkesebb és könnyedebb hangvétellel fogjuk zárni a tanévet annak tudatában, hogy itt a munkások is erényen dolgoznak. Mi az, amiben bővül az iskola? Röviden, hogyha összefoglalná, hány tanterem, illetve milyen kiszolgáló helységekkel lesz több? Amivel mindenképpen több lesz, és ez egy gyakorlatilag az iskola megalakulása óta adóssága az intézményünknek, az, hogy lesz egy óriási nagy könyvtárunk, amelyben városi könyvtár is lesz, több mint 300 négyzetméteren. Én ennek különösen azért örülök, mert a gimnáziumnak szüksége van szellemi központra, egy olyan szellemi központra, amit a könyvtár tölthet be, és ilyen még az iskola életében, még iskolai könyvtár szinten sem tudott rendesen működni. Ezen felül végre lesz minden osztálynak saját osztályterme, ami szintén most már 17 osztállyal és közel 550 tanulóval igencsak szükségessé vált. A tantestületnek is lesz egy olyan méretű saját tanária, ami végre lehetővé teszi azt, hogy normális körülmények között egyébként a törvényi előírásoknak megfelelően tudjon működni az iskola. Számos olyan csoportszobával, kisebb tanteremmel bővülünk majd valószínűleg a tetőtérben, amely a csoportfoglalkozásoknak fog majd újabb lehetőséget adni. Megújul az egyik nagy szaktantermünk, a biológia-kémia előadó olyan infrastruktúrával, amely ki fogja most már azt mondjuk, hogy 21.-22. századi módon szolgálni az itteni igényeket. Gyakorlatilag a gimnáziumnak az összes helyisége megújul, hiszen ami nem újjáépül, azt a kiviteli tervek szerint teljes mértékben megújítják. Lesz egy új belépőtere a gimnáziumnak, és ez nekünk megint csak azért újdonság és nagy öröm, mert egy ilyen épületnek... Kibővül a zsibongó tere? Nem a zsibongó tere fog kibővülni, hanem mellette a két épület rész közötti összekötő folyosót tünteti most el a cég, illetve a kiviteli tervek szerint a vállalkozó, és eközé fog épülni egy kibővített belépő fogadó tér, amire azért is volt nagyon nagy szükség, mert ezt kezdtem el mondani, hogy valamit magára adó épületnek és intézménynek szüksége van egy olyan reprezentatív belépő térre, mint aminek most itt megvalósul majd az építkezés során. Tehát összességében azt mondhatom, hogy nem luxus beruházás készül itt a háttérben, hanem olyan beruházás, amely az eredetileg olyan 200 fős diák létszámra épült Táncsismélyi gimnáziumot a 60-as években olyan formán egészíti ki, hogy a mostani 550 fős diák létszámra egy kellő nagyságú, kényelmes és a mi terveinknek megfelelően minket kiszolgáló épület fog itt megépülni. Igazgató úr, maga a gimnázium Dabasváros szívében központi helyen kapott helyet annak idején. Most hogyan lesz összhangban a tér megújulásával? Hát, ha röviden akarok fogalmazni, akkor úgy fogalmazhatnék, hogy teljes mértékben. A gimnáziumnak az eddig még lekerített bejárati része felszabadult, tehát ott a elzártság megszűnik. A gimnáziumnak lesz egy saját kis előtere a sétáló utcával körültve, amit mi már el is neveztünk Deák térnek, magunk között ezt így hívjuk.
tehát nyílik az intézmény a város felé, a külvilág felé egyfelől, másfelől beilleszkedik a maga burkolataival és a maga küllemével abban a megújított és felújított belső belvárosi térbe, amit körülötte elkészült, tehát nem, illetve azt mondhatjuk, hogy teljes mértékben annak a megújulásnak és megszépülésnek a része lesz, amit most itt egyébként még félkész állapotban magunk körül látunk. Ez azt jelenti, hogy a következő tanévben a beiskolázásra váró diákokat egy teljesen új környezet fogadja? Ez pontosan ezt jelenti. Ha megnézi a létszámadatokat, mit lehet mondani az, amit mondott, hogy egy magára valamire, valamit adó intézmény szeretne lenni, illetve jelen pillanatban is ezt szeretnék a gimnáziumban elérni. Az új külső azt hozza magával? Mármint, hogy a létszámgyarapodást? Igen. Hát az új külső is hozhatja magával. Egyébként szerencsésen elmondhatjuk magunkról azt, hogy nem szenvedünk jelenleg olyan diák létszámgondokkal, mint amivel az ország keletibb részében már találkoznak a középiskolák. A mostani számításaink szerint nagyon könnyen előfordulhat, hogy a következő tanév egy rekord diák létszámot hoz magával, és elérjük a bizonyos 550 fős államhatárt, vagy akár még az alapítók iratban foglalt 560 fős maximális diák létszámhatárt is. Nem célunk egyébként, hogy ennél nagyobb iskolát produkáljunk, nem tartom feladatának sem az intézménynek, sem önmagamnak azt, hogy az elkövetkezendő években arra törekedjünk, hogy egy ennél nagyobb létszámot meghaladó intézmény legyünk, hiszen az összes előnyét, az összes családias hangulatát és az áttekinthetőséget az intézménynek az adja, hogyha a létszám az valahol megáll ezen a szinten. Minőségi oktatás a lényeg akkor? A minőségi oktatás lenne a lényeg, de hát ez természetesen nem csak a külsőségek vagy a felújított iskola az, ami szükséges, hanem kellenek majd azok a oktatási reformok is, amiket azért a tanári kar, illetve a pedagógusok nagy része ebben az országban vár. Az elmúlt időszakban többször lehetett hallani a Dabasi Gimnázium nevét az étkeztetéssel, a diákok étkeztetésével kapcsolatban. Tudunk-e valami pozitívumot mondani? Van-e előrelépés? Természetesen, tehát amit én a fenntartó felé ígértem, azt teljesítettem is. Ettől a héttől kezdve most már megoldottuk a meleg étkeztetést átmeneti jelleggel, tehát nincs olyan dabasi diák a gimnáziumban, aki igényelni az étkeztetést, de nem kapja. Kapja az étkeztetést, két céggel állunk kapcsolatban. Az 5.-6. évfolyamosok azok az UNA Kft-nél étkeznek benn menzán, a nagyobbak pedig itt étkeznek nálunk a gimnázium menzáján, egy külső cég hozza a meleg ételt minden nap. Ha minden igaz, akkor az új tanévben ez zökkenőmentesen fog történni? Hát ez nem rajtunk múlik. Nekünk van egy konyhánk megfelelő felszereltséggel és étkezővel. Azt várjuk, hogy a tárgyalások vagy úgy alakuljanak, hogy visszakapjuk a konyhákat, és akkor magunk oldjuk meg a főzés gondját, vagy pedig még annak az 1% esélye talán megvan, hogy lenne valami megállapodás, erről nem tudok nyilatkozni. Az elmúlt időszakban mennyire kellett lelket önteni a tanárokban, hiszen azért az első fél évben két műszakban tanítottak, ami mondjuk 20-30 évvel ezelőtti időszakot idézett sokunkban. Igen, hát egyrészt az mindenkinek az újdonság erejével hatott ez az a két műszakos tanítás. Az elején nagy volt a várakozás és a kíváncsiság. Tény és való, hogy nagyon fárasztó volt, és nagyon el is fáradtunk mindannyian, akik ebben részt vettünk, nem csak a tanárok, hanem a diákok is. Szerencsére a Dabasváros önkormányzata segítségével a második fél évben kaptunk olyan kiegészítő tantermeket itt a városközpontban, ami lehetővé tette, hogy a délutáni műszakot megszüntessük. Ilyen formán a lelkesedés az kevésbé gyújt vagy olt ki a pedagógusok lelkében, viszont az kétségtelen tény, hogy a nagy erőfeszítés szükséges volt ahhoz, hogy ezt a tanévet úgy vigyük végig, ahogy ezt terveztük. Én köszönettel tartozom az összes tanáromnak, hiszen mindenki vállalta és mindenki áldozattal vállalta ezt a munkát. Nagyon örülök neki az, hogy most már az áldozatvállalásnak ilyen formán az értelme sem kérdőjeleződik meg, de hogy ezt évelején így gondoltuk, hogy így lesz.